szeretnénk kifejezni Isten utána kedves hívek felé is a hálánkat. Ferencekenységünk a Szűzanya csíksomlyói kegyhelyek köré épül. Hálásak vagyunk a gondviselésnek, hogy feladatul kaptuk ezt a fontos evangelizációs feladatot. Azok a helyek, ahol a kedves hívekkel és az ide zarándokolókkal találkozunk, számunkra kiemelten fontos helyek. Ezek közül az első természetesen a kegytemplom, annak sekresdjéje, valamint a kolostor kapus szobája. Hála Istennek, sokan felkeresnek bennünket, szentmisét kérnek, vagy néhány ösztönző, bátorító, vigasztaló szót várnak. Itt adok hálát az itt élő ferences közösségünkért, idősökért, betegrendtársainkért, fiatalokért egyaránt, kísérjen bennünket a Szűzanya oltalmazó áldása. Istennek legyen hála, hogy a nagyobb ünnepeket, mint húsvét, karácsony, Szent Ferenc tranzitusza, a kedves hívek közösségében is szép számban megünnepelhettük. A kegyhely lelkipásztori ellátását kiemelten fontosnak tartja a provinciánk és helyi közösségünk. A mögöttünk lévő évben itt a kegytemplomban 49 esküvő volt és 55 keresztelő, ami természetesen sajátos lelkipásztori gondoskodást igényel részünkről, mert nem vagyunk plébánia. Ezeken kívül néhány kisebb lélegzetű evangelizációs tevékenység is folyik, mint a Ferences ifjúsági csoport működtetése, Biblia olvasó csoport, Ferences világi renddel való foglalkozás. Ugyancsak lelkipásztori odafigyelést igényel a kegytemplom felnőtt és gyerekkórusa, amelynek minden egyes szereplését hálásan köszönjük. Isten fizesse a kántor úr színvonalas tevékenységét. Legyen hála a kegytemplom gondos rendben tartásáért és díszítésért. Gondolok itt a búcsúk utáni nagy takarításokra, a szentmisékre való előkészítésre, a rendező urak tevékenységére, konyhai személyzetre, munkatársainkra, akiknek a munkájáért nagyon hálásak vagyunk. A kegyhelyről a Mária Rádió gyakran közvetített szentmisét, nagyobb ünnepeken, első szombaton, adventben, nagybőjtben. A csíksomlyói üzenet szerkesztése, kiadása, a kolostor és a templom honlapja szintén fontos eszközök. Virtuális látogatóink a honlapunkon feliratkozhatnak a heti hirdetésekre, amelyek a szentmisén elhangzanak, beszámolókat olvashatnak különféle eseményekről, vagy képes beszámolót tekinthetnek meg, sőt időnként meghallgathatják a szentmiséken elhangzott prédikációkat. Legújabb megvalósításunk, hogy az interneten élőben is látható a Szűzanya kegyszobra, és hallgatható a ferences hanganyagtár, és ugyanakkor itt közvetítjük például ezt a mai szentmisét is, a honlapunkon, a csíksomlyó.ro oldalon érhető el. A rászorulók nevében köszönjük jótevőinknek, hogy a kedves hívek adományából, különösen a Szent Antal perseiből szép összeget oszthattunk ki segélyként az év folyamán, ebből segítettük a provincia szociális tevékenységeit, valamint hozzájárultunk a Mária Rádió segítőkész programjához is. Örvendünk és hálásak vagyunk, hogy amikor gyűjtést rendezünk valamilyen egyházmegyei vagy rendi célra, a kedves hívek bőségesen adakoznak. Ilyen gyűjtések, amint tudjuk, a Szent Erzsébeti Caritas gyűjtés,
a missziók javára történő gyűjtés, ferences fiatalok képzésére, húsvét alkalmával a Szentföld javára, Szent Sír díszítésére, a Mária Rádió támogatására, családpasztoráció támogatására, illetve az egyszerű vasárnapi persejezés keretében is köszönjük a nekünk juttatott adományokat. Köszönjük, hogy ebből fenntarthatjuk a templomot, folytathattuk és folytathatjuk a templom orgonájának a javítását, valamint köszönjük, amit a közösségünk fenntartására és a ferences rendtartomány javára fordíthattunk. Összefoglalva, hálásak vagyunk a gondviselő Istennek és a szűzanyának, hogy ránk bízta az ide látogató kedves hívek közösségét, és azt a szellemi és épített örökséget, amely arra hivatott, hogy lelkünk javát és üdvözülésünket szolgálja. Isten áldását kívánom, és a szűzanya oltalmába ajánlom az előttünk álló év minden egyes napját. Ma este 11:30 kinyitjuk a templomot, és 3:4-12-től rövid szentségimádás lesz itt a templomba. Aki teheti, közel van, térjen be, hogy együtt lépjünk át 12-kor az új év küszöbén.